Köszöntök mindenkit a TZ Vlog csatornámon, ma puszta póra fogunk átmenni, és lesz egy kis urbex is a videóban. Induljunk is el, az első az Kuncsorba lesz majd. Ugye abban az irányban fegyvernek van, hát innen kb. egy 5 km van, ugye majd ott egy ilyen magtárat fogunk megnézni majd a jövőben, és nekünk most erre kell menni, vagyis ez ami Kékpó és Kuncsorba felé is visz. Itt meg mellettem látható egy ilyen eléggé elhagyott épület, ami itt egy ilyen malom vagy gabonatárolószerűség. Ott meg a fegyvernek örményesi vasútállomás. Na, megnézzük, mi van itt ebben a házikóban, bár nem hiszem, hogy... Hát itt valami jól leégett. Szerintem ez a WC lehet. Hát ide sajnos nem tudunk bejönni. Elég elhagyottnak nézzük, hogy volt a ház. Azt gondolom, az a pince lehet. Na de szerintem menjünk is tovább, mert még nagyon sok idő, még hosszú lesz az út. Hogyha találunk ilyen elhagyott házakat, még megpróbálom majd bemenni. Persze nem mindbe. Bár ez a településtől eléggé kint van. Ott meg ugye látható egy másik ház, ami úgy leégett. Na de induljunk tovább. Na, egyre közeledek Súrján, vagyis Kuncsorba felé. Ott a távolban látható Törökszent Miklós, ahonnan vonattal átjöttem ide. Fegyvernek örményese. Hát azért a település már jócskán odébb hagytam. Most pedig akkor Kuncsorba felé megyünk. Kb. Egy olyan 5-10 perc és ott vagyunk. Nem tudom, hogy pontosan mennyire van, de már nincsen messzi, azt tudom. De szerintem menjünk tovább, mert még puszta pó, még mindig messzi van. Na, itt is vagyunk Kuncsorba előtt. Ahogy látható. Kuncsorbára annyit kell tudni, hogy ezer turistúra között van. Egyik oldalról lehet eljutni, másik oldalról ugye mezőtúra. Kuncsorba egy ilyen 900 fős település. Nem nagy létszámmal rendelkezik. Nemrégben, amikor voltam ugye itt az optikálni, elvitt egy olyan házhoz, ahol kerítés nem volt. Hát talpon az egy házát, de már is se hiszem. Majd egy külön videóban majd megpróbálok elmenni ahhoz a helyhez, hogy azt a Kuncsorbai házat egy kicsit megnézzük. Bár azt tudom, hogy nem tudunk bemenni, mert akkor sem tudnám bemenni.
tudom mennyire, hogy kiáltasít Jász-Nagykunszolnok megyében, de hogyha tudtok valami jó érdekes urbex helyet itt a Jászában vagy az Alföldön, akkor azt írjátok meg kommentbe, mert oda szívesen ellátogatnák a haverommal, vagy egyedül. Hát azt tudom, hogy a Dunántúlon elég sok ilyen elhagyatott hely van, meg ugye ott van Kecskeméten is 2 laktanya, nem tudom pontosan mennyi laktanya van, ami ugyan elhagyatott, de tényleg, hogyha ismertek itt Jász-Nagykunszolnokban vagy az Alföldön valami jó kis urbex helyet, akkor azt nyugodtan írjátok meg kommentben. Már attól az igaz, hogy én nem nagyon voltam még, úgy ismerem nagyjából Jász-Nagykunszolnok megyét, de nem hiszem, hogy van. Én nem tudom, hogy mennyi urbex hely lehet. Azt tudom, hogy ugyan van egy kastély, ami el van hagyatva. Vagy ugye ilyen vasútállomásodon gondolom. De nem nagyon ismerek ilyen urbexes helyeket itt Jász-Nagykunba. Most pedig elindultam Kékkó felé, ami Mezőtúra előtt van. És jövő héten Szolnoki urbex videó lesz a haverommal, együtt követésünkkel együtt. Ugye megnézzük azt, ami ott van a vasútállomásnál, azt az épületet. Az épület is érdekes lehet. A vasútállomásnál ugye megnézzük, hogy mit találunk. Megnézzük ugye azt a rendezőt, bár nem tudom milyen időnk lesz, remélem nem lesz rossz időnk. Azt még ugye tervezőben van. Az lesz a következő ilyen urbexes videó. A következő randomódik videó nem tudom mikor lesz, de igyekszem ugye összeadni egy kis randomódik a videóban is. Na majd meglássuk. Még sokkal minden van elő. De el is hagytam a kulcsorbát. Ugye az a is elég rengeteg az idő. Kb. 40 percig odaérünk Pusztapukkal. Na, itt is vagyunk Kékkón. Innen már nem messzi van Pusztapó. És akkor tovább is megyünk. Menjünk ide. Ugye itt látható a Kékkói vasútállomás. De mi nem ezt fogjuk majd megvizsgálni, majd ott a Pusztapóit. Valószínűleg egy elhagyatott izé lehet. Volt. Vagyunk ugye a Kékkói vasútállomáson, és valószínűleg itt lehetett a jegykiadás. Sajnos nem tudom bemenni.
Itt lett valahol a váróterem is. Ugye ez itt a Kétpói vasútállomás. Utána mindjárt elindulunk tovább, és akkor megnézzük egy kicsit azt az elhagyatott boltot. Hát ide nem igazán tudunk benézni. Ez valószínűleg egy régi bolt lehetett. Egy kocsma, nem tudom pontosan mi lehetett. Na de menjünk be a falu központjába. Hát akkor el is indulunk szépen a központba. Hát ez a ház jó megviselt. De hogy itt laknak-e? Azt nem tudom, bár nem hiszem. Itt látható a sétály, a hétvezér sétály, ami ugye Kétpóban úgy szintén. Ez az a ház, hogy látszik felújításon van. Ugye ott a vasútállomás. Itt meg valamikor régen volt egy ház, vagy csak akartak építeni. De mi is le is fordulnak. Már Kétpó nem egy ilyen nagy perces hely. De aránylag egy községháza és a víztorony. Na, induljunk is el akkor a Pusztapóra. Ugye Pusztapón van a Kétpói kastély, az Kétpói almási kastély.
Mindestől már köpésnél van az a pusztapói vasútállomás. Megnézzünk majd. Úgy látszik, van a jövőre videó tervezve. Majd ezt a haverommal megpróbálom megbeszélni. De nem mezői túl felé kéne mennünk, hanem Pusztapó felé. Meg is elkezdtünk Pusztapóra. Ez volt ugye a régi állomás épület. Oda biztos nem fogunk tudni bemenni. De láttam két házat, ahová talán be tudunk nézni. Ugye itt is lennénk Pusztapón. Hát, hogy semmi nincs, az már biztos. Csak jó sok személy. De láttam egy másik házat is. Megpróbálom bemenni oda is. Az ilyen helyeken azért nagyon vigyázni kell. Ugye az az a ház, amit még megnézünk, megpróbálom benézni oda is. De nem magánterület. Persze, hogy át tudunk itt vágódni. Hát igen, biztos fogunk jutni. Hát benézni, be tudunk, de ide nem jövünk, mert túl sok lettek. Hát inkább nem megyünk be. Az a baj, nagyon be van nőve az, és így nem tudunk közel menni. Sajnos nem tudunk bejutni, túl messze. Na vissza is megyünk. Menjünk vissza 2 óra. El kell vágódni ezen a... Sajnos túlságosan be van nőve azzal, és nem akarunk kockáztatni. Pedig ez biztos jó kis házikó lenne.
Nem próbálom benézni az ablakon. Hát ezt fogom tudni. Az, ahogy túlságosan elhagyott, és ez is kockázatni nem akarok. Bár bemennék szívesen, csak akkor a gaz van, hogy nem tudunk bemenni. Az a baj, hogy az ilyen helyeket nem nagyon gondozzák. De akkor menjünk egy kicsit tovább, és megnézzük, hogy hátra találunk még valamit itt. De egy helyre biztos be tudtunk menni. Ez ugye a mezőtúri vonat volt, de mi vissza is indulunk 2 óra. Hát sajnos oda nem tudtunk bemenni, sehogy se próbálkoztam, de nem jött össze. Hát néztem még itt dolgokat, de semmi olyat nem találtam. Kár, nem tudtunk bemenni, mert bementem volna szívesen, csak az a gaz, ami ott van, azon átvergődni. Ahhoz kéne fűrész, hogy ott át tudjak mászni. Na de nem is húzom tovább az időt, hanem induljunk vissza 2 óra. És igazából a háza azért nagyítottam rá, mert azt tervezzük, mert láttam, hogy az jó kis urbexes helynek néz ki. Remélem, hogy előbb be fogunk tudni jutni, és mi megpróbálunk oda bemenni majd persze a haverommal együtt. Mert egyedül biztos nem megyek be, mert elég nagy volt az épület. Bár lehet, hogyha több ilyen összejön, akkor megpróbál bemenni. Nyáron megpróbáljuk azt is megnézni. Hogyha persze nyitva lesz ott az ajtó. Na de most hát elmenjünk vissza, mert még vissza is kell jelnem a Fegyverre körményesi vonathoz. Vagyis a Debrecenivel, amivel megyek vissza a Miklósra. Ugye ez itt egy kis kocsma volt, meg egy kis élelmiszer volt, ami már nem üzemel. Majd megpróbál bevágni egy Google térképet, hogy régen ez mi volt. Na de akkor menjünk vissza. Na vissza is értünk 2 óra. Akkor most elmegyünk a központba. Ugye azt a házat, amit levideóztam, és nyitva volt ott az ajtó, azt úgy lehet érdemes lenne majd megnézni. Meg egy videóba megcsinálni. Csak az majd a haveromnak kell majd a beleegyezése. Ma azért egy elég nagy épületről van szó. Hát azt a 2 vasútállomást sajnos nem tudtuk összehozni, mert annyira be volt nőve azzal, hogy nem mentem inkább be. Tényleg össze fogjuk tudni hozni. De az jó kis urbexelnek nézett ki.
Hát szerintem azt a házat nem tudom, minél hamarabb össze kéne hozni. Csak ugye a tavaszi szünetben azt a kastélyt terveztem, de úgy döntöttem, hogy szerintem majd azt a két új házat kéne megnézni, azt a kis urbex helyet. Hát sajnos azt a két házat azt a házat nem tudtuk megnézni, de megígérem, hogy majd, hogyha jön a haverommal, akkor megpróbáljuk azt a nagy házat megnézni. Az jó kis urbexes hely. Hát köszönöm, hogy megnéztétek a videót, remélem tetszett, ha igen, iratkozzatok fel a csatornámra, és ne felejtsetek el lájkolni. És a következő videó a Szolnok Urbex videó lesz jövő hét szombat. Sziasztok!